Most nem tudom konkrétan, hogy mi az egész. Sakra vagyok? Frankon Na, sakra. még mindig itt kér úgy. Csak átütni. Kus! Jó. Lesz ott ajtó. Na, oda tépézek, Jacó. Na, repülje ide. Igen, én meg találjam meg a helyet. Igen, itt betyár. Mikor betyár. Egyszer. Feltéti. Úgy betettem az izé skinemet Sampi karjára. Ich bin. Ja, ja, tényleg. Igen. Ja, Nálam Game még Mode-ban- mindig Predator vagy. Milyen béna vagy, repülnátor. Várjál, game mode vagyok. De, egy. Na, mindjárt jobb. Nálam még mindig Predator vagy. 20. Stop itt be, hogy per GM. Per GM. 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 Úgy mondják. De mondd magyarul GM-nek, az jobb. Jobban hangzik. Jó, ennyivel át lehet változtatni, ez akkor sokkal könnyebb. Hát, hülye vagy. Nincs mit. Nem kell beírnom azt, hogy game mode 1. Nincs mit. Nincs, köszi. Adok neked... Adok neked semmi. Nekem adhat izét. Na nem hallgatjátok? Mi szólt valami? Apicával, Hallod? feljebb hallgatok a mikro. Lesz De már mindenhol- veszem a videót. Ha lesz mindenható, azt már Sampi megbízhat benne. Szabá, akkor már nem kellene akarja, amúgy se. Jó, de mit, most ti azért vagytok vele barátok, már mindenható, de komolyan. Nem, Fia, hajlottunk, ne hazudj. nem hozzá. Most már ő is a csapatunk tagja, úgymond. Az jó lenne, hogy valaki ide jönne PvP-re és megmentene a PHP-n, és itt izé, nem vagyok bejelentkezve, és itt van körülöttem a összes új gyerek. Engem is hogy volt egy. Hát akkor várj meg, amíg elmennek izé. Ja, jó. Hát azért, hogy csúnyán felhangosítva, mert nem hallottak a videóba. No problem. Ja, igen, most túl hangosítottam. Köszi, Sanyi. Semmi Novákot hallgatni. Ne. De, Ne. de, hallgassatok. Aha, ez az magyar szervit. Ja. Adja a feketét is nekem. Én feketézek. De azt még adhatsz nekem is feketét. Jodok 2 stacket, úgyse ez több. Jó, ennyi elég lesz neked. Ja. Ennyi elég. És szépen felveszem videóra, hogy építjük meg a Badass Hotelt. És a padló? Hopp, várj. Én feketézek, te piroshozol. Csak nézem. Jó, jó ez így. Jó, akkor bontjuk itt a szélét. Jó. Csak nekem laggol. Én el vagyok, szerintem nagyon neked. Hány FPS-ed van? 188, 150. Ja, izé, kodolás közben veszem ki észre. 142 FPS. Azt a rohadt. Ez hol? Nem, kodoztam. És így 140. Ledobott. Na, azért mondom, hogy nem volt ez. Ledobott a mocskos anyja. Jó, nincsen, alig vannak hanem. Na most így mi van a frepszei? Tovább lesz. El lehet megint adni diablokkot, 1300 ér. Jaj, de jó. 50-nel kevesebb, de inkább 5 perccel kevesebb, vagy 10-zel. Jaj. Kevesebb még lagot. Van 1 millió dollárom. Van $1 millió. Nem, eladtál egy dupla chestet? De hogy adtam el? 10 tekket adtam el. Van mesterem cég. Van már egy jelszava te. De kell benne, izének is lenni, mindennek kell benne lennie. Hallod? Nagyon durva jelszó. Illetve anya nem, de... Tehát kitalálni nem fogja az ember egy hamar. Teszek le segítő munkásokat. Pakolgatják majd a blokkot. Tettem egy Enderman. Mondom, majd én feketézek. Jó, de feketéz, mert anélkül nem tudom rakni ide a pirosakat.
Jó van. Nézd Én meg. itt mondok. Igen, arra támaszkodunk. Így egymásra támaszkodunk. Tegnap mit kaptál anyukától? Semmi. Új, reggel megbántam, de nem baj, ma is megcsinálnám. Én ma nem. Tudom. Csak nekem laggol. Nem, én ne vagyok. Hát te nem mozdultál nekem, de szerintem igen, most te raggoltál. Én mozgok neked? Miért? Nem. Most nagyon belaggolok. Nem is Nekem country szerver. Sampi rám ír. Pistó, tűz le. Kiírt rám. Nem ő? Akkor ő. Rád írtak, nem rám. Rám írt Dio Martin Champi. Várj, 20 óra 6-kor írt. Hogy Roland, hogy na készül be ez hotel? Champi, Roland, Champi. Ezt írt a Dio. Várjál, valahol behívnak. De nem melyik ott a farkas. Megint elkezdenek hívogatni, nem tudom milyen időn keresztül hívogattak. Ha úgy felbahták az agyamat. És a végén meg bocsánatot kell, bocsánat kiírsérte. Csak én nem tudok felvenni a szeróra, vagy te föl vagy még? Én frankon fel vagyok. Igen, frankon nem engem. Disconnectelek, multiplayer, most már engem se fog. Mi ez a rohadt sípolás? Most engem enged. Milyen síkolás? Most? Most jó. Akkor nálam volt a hiba. Ja, Most a jelszóba írásos részeket persze ki fogom vágni belőle. Nem volna túl poéni. Nem tudnánk, hogy mondjuk kinéznének a videót persze. Jó, hogy egy bontsad. Hadd éven el mesterőzőenték, de... Fú, de jó lenne tudnék repülni. Jó, nem tudnék mesterőzni. De jó, én rám is, hogy PvP. Jó, de frankó halad. Nem, ezt meguntam, mert rohadtul laggol. Hol vagy? Mit tudjak le? Látom vizet kikapcsolta, várjál, beteszek ide egy homot. Na most megint belépett Sampir A hívva? víz azt kikapcsolta ki. Nem ő. Valakinek nem tetszett. Megint nekem nem volt vele semmi bajom. Nekem se tetszett, hogy maga az épület, de a vízzel nem volt bajom. Na mindegy. Aki vágyottam egy homot. Sampirval. Sampirnak egy rohadt homja nem volt beállítva. Egy homja. Volt, Taper Home. Ez volt. Nem home, hanem home. Azt a rohadt mondom, Sampi. Mi van? Nem értettem, hogy aki mindenható. És lassan 3 hónapja. Még nem állt be más lakhelyet. Ha, Mikor jöttél be? valami, de nem jó. Mi? Így. Itt egyet fölmentünk, nem? Hol vagy? Én nem ütettem le. Herobrine. Na várjál, de van, mi kell neked? Nekem? Fekete út, nem kell. Most már kidobtam egy adagot. Kell még? Na. Csak úgy hogy csináljuk? Pontosan mond. Hát így. Várjál, valaki rád ír. Rád írnak. Kik? Sampi. Nem ír senki.